Üdvözlök mindenkit, én Peti vagyok, és egy hosszú kihagyás után ismét visszatértem ide a Trabant 007 YouTube csatornára, és hát most inkább arról beszélnék, hogy mi volt ez a nagy kihagyás, ugyanis hát elmondhatom, hogy jó okom volt rá, és éppen ezért nem volt olyan sok videó most. Hát igazából az volt a dolog, hogy tehát ott van a technikum, tudjátok. És hát most rendkívül sokat kellett tanulnom, meg ilyenek, és hát de elmondhatom, hogy megérte, ugyanis hát a bizonyítványt elküldték nekünk, mondd már, digitálisan, aztán végül megtudtam, hogy én lettem a legjobb tanuló az osztályban. Mennyi volt? 4,88 az átlagom szerintem. De amúgy, de én lettem a legjobb tanuló, hisz 2 tantárgyból lettem 4-es, a többi 5-ös. Yeah! Úgyhogy lényegében ez volt a kiadás oka, de arra szeretnélek kérni téged, hogy írjál, hogy ez alá a videó alá írjál kommenteket oda le, hogy milyen videók legyenek a csatornán, mert gondolkodtam azon, hogy legyen ilyen top 5-ös vagy top 10-es lista azokról a retro telefonokról, amik ilyen forradalmian újak voltak, még az ő idejükben. Vagy legyen még több origami videó, legyen drónos videó, mert annyi, hogy 19-én az 19-e, az péntekre esik, akkor leszek 16. Ja, és június 22-én lesz a csatorna 5 éves, úgyhogy majd annak a ünnepélyes születésnapjára találjatok ki valamit, hogy milyen videó legyen. Hát ilyenekre gondoltam. Úgyhogy várom az ötleteket kommentbe, illetve nagyon szépen köszönöm, ha dobtok egy lájkot, és iratkozzatok fel, hogy ne maradjatok le, úgyhogy rendkívül hálással köszönöm szépen, úgyhogy úgyhogy köszönöm a segítséget, hogyha küldesz egy kommentet, hogy elmondtam, hogy milyen videókat gondoltam én, de mondjuk ezekből választhatok, hogy akkor most milyen videók legyenek. Úgyhogy köszönöm a figyelmet, én Peti voltam, maradok is leszek. Sziasztok!